2009 márciusában indítottunk ezt az egész filmgyűjtemény kialakítása projektet, és egy felhívást intéztünk az európai filmesekhez, hogy nevezzenek filmeket hozzánk, mert nagyon szerettünk volna összegyűjteni olyan filmeket, amik az európai migrációról szólnak. És azt gondoltuk, hogy ha összeállítunk különböző tematikájú csomagokat, akkor ezek, tehát hogy ezek így kézenfekvően jól használhatóak lesznek az oktatásban. Később az ötletünk támad, hogy ne csak a különböző könyvtárakban elhelyezett csomagokat használhassák a tanárok, hanem az internetről is le tudják tölteni a filmeket, mert így sokkal könnyebb elérni őket. Igazából egy tanár otthon rákattint az ikonra, megnézi, hogy a film az izgalmas-e, alkalmas-e, passzol-e ahhoz a tanórához, amit szeretne megtartani, és az iskolában le tudja hívni a filmet, meg tudja jeleníteni, meg tudják nézni közösen a gyerekekkel. Azért fontos ez a filmcsomag, mert el lehet kezdeni dokumentumfilmeket használni az órákon, és erre korábban nem nagyon volt gyakorlat. Az Idegenek a kertemben egy online dokumentumfilmtár, ahol olyan filmeket találsz, amiket legálisan vetíthetsz az órákon, filmklubokon vagy rendezvényeken. Rákereshetsz a filmekre népcsoportok, vallások, vagy éppen témák szerint. Ezek nem propagandafilmek, hanem húsvéremberekről szóló történetek. Válaszd ki azt a filmet, ami a legjobban illik az órádhoz. Ezek a filmek alkalmasak arra, hogy más módon dolgozzunk velük, és másfajta ismeretekre tegyünk szert, és azt gondolom, hogy legyen egyáltalán kulcsunk ehhez a generációhoz, ezt borzasztó fontosnak gondolom. Nagyon jó oktatni ezekkel a filmekkel, de nehéz is oktatni ezekkel a filmekkel, tehát nem lebecsülendő, és nagyon-nagyon fontos, hogy tudatosuljon bennünk az, hogy nagyon komoly háttérmunka, nagyon komoly előkészítő munka szükséges ahhoz, hogy ezeket a filmeket jól tudjuk használni. A honlapon minden filmhez találsz segédanyagot, amelyből megtudhatod, mire kell odafigyelni a vetítéseken, és ötleteket is kapsz az órai feldolgozáshoz. Vitaindító beszélgetéseket is kezdeményezhetsz. Ezeken keresztül a diákok megértik a szereplők cselekedetei mögött húzódó motivációt, kulturális mintákat. Jól működnek a szerepjátékok is. A diákok ilyenkor azonosulhatnak a szereplők érzéseivel, problémáival. Ez sok esetben megváltoztatja korábbi szemléletüket. Van, akin nyilván a legdrámaibb képek sem változtatnak. Tehát nem azt mondják, hogy megérdemlik azt a sorsot, de azért a többségre hat. Filozófia órán néztünk egy filmet, egy leendő házaspárról. Egyikük muszlim volt, másik pedig magyar. Filmek után általában mindenki elmondja a saját véleményét, hogy mit gondol erről a filmről, és milyen benyomás keltett benne. Az ő kapcsolatukról, az ellentétekről, az identitásbeli problémákról volt szó. És ugye utána pedig egy úgymond szerepjátékkal ezt eljátszottuk. Igazából nagyon meglepett ez, hogy a tanár úr pont engem szólított ki, hogy én játsszam el Zsuzsa szerepét. Elég nehéz volt beleélnem magam, de ugye át kellett gondolnom arról a részt is, hogy ő mit érezhet. Engem is megérintett, mert én is más kultúrából származom. Én nagyon szeretem, hogy így filmmel oktatnak, mert nagyon én megragad. Sokkal jobban emlékezünk a órai anyagra. Sokkal jobban bele tudunk bújni úgymond az embereknek a bőrébe, és tudjuk ezt úgymond átérezni. Mindenki csak bátorítani szeretnék, aki még kétkedik, vagy azt gondolja, hogy azért, mert nem médiatanár, ne nyúljon filmhez. Óriási tévedés, a filmeknek hatalmas ereje van. Azt gondolom, hogy az egyik legnagyobb lehetőség a tanár kezében a 21. század elején.